A napfény sugarai beragyogták a kastélyt, és Anasztázia és Atina élvezték a reggeli játékot Mazával a királyi kertben. A fű tavaszillatú volt, és a pillangók mindenfelé repkedtek. A hercegnők nevetve futottak Mazát kergetve, aki vidáman ugrándozott a puha fűben. Egyszer csak halk zizegés hallatszott a bokorból. Maza megállt és szimatolni kezdett. Talán Csiga úr az? Suttogta Anasztázia. Anasztázia és Atina meglepetten egymásra néztek. A bokorból két apró teremtmény bújt elő, egy szürke hörcsög és egy fehér, szürke hátú hörcsög. A ruhájuk szakadt és sáros volt, az egyiknek kilyukadt zoknia volt, a másik pedig egy kis, lyukas cipőt tartott. Félelmetesnek tűntek. A hercegnők azonnal legugoltak, hogy gyengéden köszöntsék őket. Elvesztünk, mondta halkan a szürke hörcsög. Napok óta bolyongunk. Ne aggódjatok, mondta Anasztázia gyengéden, most már biztonságban vagytok. A hercegnők egy morzsányi kenyeret, egy darab sajtot és néhány mogyorót hoztak nekik. A hörcsögök nagyon boldogok voltak. Evés közben hálásan néztek a hercegnőkre apró, csillogó szemeikkel. Mostantól velünk fogtok élni, mondta Atina. A hörcsögök örömükben sírni kezdtek. Köszönjük, kedves hercegnők, suttogta a fehér hörcsög remegő hangon. A hercegnők elhatározták, hogy megrajzolják a hörcsögök házának tervét. A papíron apró házacskák jelentek meg virágos tetőkkel és szív alakú ablakokkal. A hörcsögök izgatottan ugráltak, miközben új otthonukról álmodoztak. Hogy még jobban felvidítsa őket, Maza megengedte, hogy a kis hörcsögök a hátára másszanak, és körbe-körbe futott a kertben. A hercegnők szívből nevettek, miközben a hörcsögök próbálták megőrizni az egyensúlyukat, mint igazi akrobaták. Hamarosan eljött az este, és ideje volt lefeküdni. A hercegnők betakarták a hörcsögöket egy kis takaróval a kastély teraszán. Maza mellettük maradt, hogy soha többé ne legyenek egyedül. A hörcsögök először aludtak békésen, tudva, hogy soha többé nem lesznek egyedül. Így nyitotta meg Anasztázia és Atina a szívüket új barátaik felé, és megmutatták, hogy még a legkisebb teremtmények is megérdemlik az otthont, a szeretetet és a biztonságot.